Sziasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, én Fanni vagyok, és immáron a második epizóddal jelentkezem. Nagyon izgatott vagyok, mert mára egy olyan termékszettet választottam, amiről eddig a legtöbben kérdeztetek privát üzenetben, illetve kommentben. Ez nem más, mint a Clear Action System. Akik ismertek korábban, emlékezhetnek arra, hogy elég sokat küzdöttem a pattanásokkal, főleg a homlokom, illetve az állam környékén. Nagyon sok külső és belső megoldást kipróbáltam, tablettáktól kezdve rázókeveréket, kenőcsöket, de semmi sem nyújtott hosszú távú megoldást. Ugye a legtöbb termékkel az a probléma, hogy ugyan a tüneteket kezelik, de a probléma forrását nem szüntetik meg. Éppen ezért a pattanások ugyan eltűnnek, de 2-3 napon belül újabbak jelennek meg. Mióta rátaláltam erre a szettre, szerintem 1 vagy 2 kezemen meg tudom számolni, hogy hányszor jelent meg pattanás az arcomon. Nagyon egyszerű a használata, én minden reggel elvégzem ezt a 3 lépésből álló kezelést. Most egy kis betekintést nyerhettek az én reggeli rutinomba, és megláthatjátok, hogy hogyan kell használni a Clear Action Systemet. Íme. A Clear Action System egy 4 termékből álló arctisztító rendszer, nem csupán a meglévő pattanásokat kezeli. Ez egy teljes körű termékcsalád, ami segít eltüntetni a pattanások visszamaradó nyomait, csökkenti a meglévőket, és biztosítja az egészséges megjelenésű arcbőrt a jövőben is. Első lépés a habzó arctisztító. Nyomjatok ki egy pincérme nagyságú mennyiséget a tenyeretekbe, és körkörös mozdulatokkal vigyétek fel a száraz bőrre. Az habzó arctisztító mélyen kitisztítja a pórusokat, szétrombolva a pattanásokat okozó fagyú és szennyeződések összetapadását. Addig kell ezt a mozdulatot ismételni, amíg a hab fehér színűről átlátszóvá válik. Majd öblítsétek le meleg vízzel, és törölközővel szárítsátok meg az arcotokat. Ezután következhet a tonik. A pumpás adagolót az óramutató járásával ellentétes irányba fordítva nyissátok ki. Helyezzetek egy vattakorongot a pumpára, és nyomjatok ki 1 vagy 2 adagot. A leírásban említett 3 adag helyett tapasztalatom szerint 1 vagy 2 nyomás is elegendő mennyiséget ad. A szemkörnyék kihagyásával vigyétek fel az arcotokra és a nyakatokra. Ez a tonik nyugtatja a kipirosodott, gyulladt bőrt és kezeli a zsírosodást. Továbbá megelőzi a kifényesedést, így tisztább arcbőrt eredményez. Végső lépésként következhet a nappali hidratálókrém. Nyomjatok ki egy borsonyit az ujjbegyre, és lentről felfelé haladva egyenletesen oszlassátok el a krémet a bőrötökön, a szemkörnyéket kihagyva. Ez a könnyű gél 2 klinikailag igazolt összetevő egyedülálló kombinációjával
A pórusokba hatolva oszlatja fel a felgyülemlett szennyeződéseket. Az esti kezelésnél értelemszerűen az éjszakai krémet kell harmadik lépésként használni, ami alvás közben csökkenti a pattanások jeleit. Remélem tetszett nektek a videó, és hasznosnak találtátok. Mielőtt elköszönnék, szeretnék egy játékot hirdetni, aminek a szabályait kommentben olvashatjátok. Azért megmutatom, hogy a szerencsés nyertes miből választhat. Ugye hamarosan itt van a nyár, előkerülnek a szandálok a szekrény aljáról, és nagyon fontos az, hogy a lábfejeink szépek és ápoltak legyenek. Ugyanakkor az is fontos, hogy a bőrünket megvédjük a nap káros sugaraitól, pontosan ezért úgy gondoltam, hogy a szerencsés nyertes eldöntheti, hogy a Soul Solution lábápolónkból, vagy pedig a 35 faktoros napfényvédőnkből szeretne egy mintát kipróbálni. Hamarosan jelentkezem a következő epizóddal, addig is sziasztok!